Kezd! Kezd! Olha que segir. Olha que segir. Nica! Lana! Kezd! Lana! Kezd! De jó, nem csak vizes, még sáros is lesz. Te lábad közt lesz. Tudom. Kezd! Kezd! Lana, te is, Lana! Hol van? Kisegér! Kezd! Kezdd! Hova? Kezd, kezd, kezd! Kezdd! Vándorod kéz, megvadult. Kezdd! Ilyenkor transzban van. És megfogja? Nem. Hát van amikor. Mondjuk igazából úgy tudja megfogni, hogyha a fészkében van az egész. Hát igen, ugye sétál, hogy elmegy a... Doki. Gyerek, kezd! Nem? Nem? Ja, így kitépi a szájával. Beleharap a szövegbe. Ez mint a doki, csak kicsit kövérebb. Ékes most nem. Ékes! Mi akar? Nem. Nem. Jó. Vándor még mindig kapar. Kezd, Vándor, hol van? Kezd meg! Ott, kezd, kezd, kezd! Kezd, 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 kezd! Kezd, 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 kezd!